fehér leplét, véres leplét, a futó, ha belkagyossa, ó, irgalomat te ne hagyj el. Oda gyűl az utca gyermek. Ágnes asszony, mit most kelned? Csitte, csitte, csibénvére keveri el a gyors leplet. Ó, irgalomat te ne hagyj el. Összefutnak a szomszédnők. Ágnes asszony, hol a férjed? Csillagom hisz, ott benne alszik. Ne menjünk be, mert fölébred. Ó, irgalomat te ne hagyj el. Jön a hajdú. Ágnes asszony, a tömlődbe gyere mostan. Jaj, galambom, hogy mehetnék, míg a foltot ki nem mostan? Ó, irgalomatja, ne hagyj el. Mély a börtön. Egy sugárszál odaférni alig képes. Egy sugár a börtön napja, éjjel pedig rémtül népes. Ó, irgalomatja, ne hagyj el. Szegény Ágnes, naphosszanta néz e kis világgal szembe. Néz merően, a sugárka mind belefér egy fél szembe. Ó, irgalom atya, ne hagyj el, mert alig, hogy félrefordul. Rémek tánca van körüle. Ha ez a kis fény nem volna, úgy gondolja, megőrülne. Ó, irgalom atya, ne hagyj el. Ím azonban időtelve börtönének szárnya nyílik. Ágnes a törvény előtt megáll szépen, ahogy illik. Ó, irgalom atya, ne hagyj el. Öltözetjét rendbe hozza, kendőjére fordít gondot, szökhaját is megsimítja, nehogy azt higgyék, megbomlott. Ó, irgalom atya, ne hagyj el. Hogy belép, a zöld asztalnál tisztes őszek ülnek sorra. Szánalommal néznek ő rá, egy sem mérges vagy mogorva. Ó, irgalom atya, ne hagyj el. Fiam, Ágnes, mit rindeltél? Szörnyű a bűn, terhes a vád. Ki a tettet végrehajtál, szeretőd én a maga van rád. Ó, irgalom atya, ne hagyj el. Ő mitón fog veszni volna. Ő, ki férjedet megölt. Holtig vizen és kenyéren raboskodva bűnhödölt te. Ó, irgalom atya, ne hagyj el. Körültekint Ágnes asszony meggyőződni hét eszéről. Hallja a hangot, érti a szót, s míg azt érti, meg nem őről. Ó, irgalom atya, ne hagyj el, de amit férjéről mondtak, a szó oly visszásan tetszik. Az világos csak, hogy ő haza többé nem ereszti. Ó, irgalom atya, ne hagyj el. Nosza sírni kezd, zokogni, sűrű záporkönnye folyván, liliomról tergő harmat, hulló vízgyöngy hattyú toldán. Ó, irgalom atya, ne hagyj el. Méltóságos nagy uraim, nézzen Isten kegyelmetek. Sürgetős munkám van otthon, fogva én itt nem ülhetek. Ó, irgalom atya, ne hagyj el. Mocsok esett lepedőmön, ki kell a vérfoltot vennem. Jaj, ha ez szenny ott maradna, hová kéne akkor lennem? Ó, irgalom atya, ne hagyj el. Összenéz a bölcs törvényszék, hallatára így panasznak. Csendesség van, hallgat a száj, csupán a szemek szavaznak. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Erődj haza, szegény asszony. Most fehérre mocskos lepled. Erődj haza. Az Isten adjon erőt ahhoz és kegyelme. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! S Ágnes asszony a patakban lepedői újra mossa. Fehér leplét, tiszta leplét, a futóhab elkapdossa. Ó, irgalom atya, ne hagyj el, mert hiában tiszta a gyolcs, benne többé semmi vérjel. Ágnes azt még egyre látja, s éppen úgy, mint akkor éjjel. Ó, irgalom atya, ne hagyj el, virradattól késő estig áll a vízben széke mellett. Habzilálja rezgő árnyát, hajafürtét kósza szellet. Ó, irgalom atya, ne hagyj el, holdvilágos éjjelenként, mikor a víz fodra csillog, maradozó csattanással fehér súlyka messze villog.
ott irgalmatja ne hagyj el. És ez így megy évről évre. Irgalmatja ne hagyj el. Télen, nyáron, szünet nélkül. Irgalmatja. Harmat arca hőnapon ég. Irgalmatja gyönget érte fagyban ékül. Irgalmatja ne hagyj el. Őszbe fordul az ilágban, ne már nem holló, nem is éven. Torz alakú ráncverődik, szana szét a síma képen. Ó, irgalomatja ne hagyj el. S Ágnes asszony a patakban, lepedőjét, mossa, mossa. Fehér leple foszlányai, a szilajhab elkaptossa. Ó, irgalomatja ne hagyj el. Megyek már, ó Uram, megyek felé, fájdalmas szent úton. Mm-hmm.